Mély tisztelettel üdvözlök mindenkit, itt vagyunk egy újabb videóban, itt vagyunk Hegyeshalom vasútállomáson, és a mai videóban két témánk is lesz, az egyik természetesen az alpesi porszívó, ami ugye egy olyan összehasonlítás szokott lenni ezzel az osztrák mozdonnyal kapcsolatban, hogy ez az osztrák szili, ami azért nem igaz, szóval, hogy azért itt egy gigaerős, a mai napig is egy gigaerős mozdonyról beszélünk. Az alpesi porszívó becenevet pedig nem véletlenül kapta, hiszen a hegyi pályák királya, ami azért a sziliről nem mondható el. És hát itt például a kelet-osztrák oldalon én nem túl sokszor szoktam belefutni alpesi porszívóba. Az egyetlen konkrétan, amit tudok, ez a brukki személyvonat, ami ugye azért van, hogy sűrítse főleg a kiesett régióknak a közlekedését. Ugye Pándorfnál elválik a vonal Pozsony felé, odáig még egészen jó a közlekedtetés, viszont onnan tovább Zundorf és Nickelsdorf pedig már csak a EU régió mi általunk kiadott talenteket kapja, amik azért nem járnak olyan nagyon-nagyon sűrűn, így tehát a csúcsidőben ezek az osztrák szerelvények segítenek be, és bejárnak Hegyeshalomba. Mivel ezek ugye ezzel az alpesi porszívóval vannak kiadva, amik ugye egy áramnemű mozdonyok, így tehát ők tovább nem tudnak jönni. Ugye majd meg fogom nektek mindjárt mutatni itt Hegyeshalomba, hogy van egy úgynevezett ÖBB határ, hiszen ugye Hegyeshalom tulajdonképpen az országhatár és áramnem váltó állomás is, ha lehet ezt így mondani, bár ezt így hivatalosan még soha nem hallottam senkitől sem, ezt csak én így kreáltam most ezt a történetet. A lényeg, hogy ezek a mozdonyok nem tudnak tovább közlekedni. Nem véletlen az, hogy a talentekhez azért ragaszkodunk a mai napig, és hogy a talentek járnak ki, hiszen a talentek azok mind a két áramnemre teljes mértékben jól üzemelve tudnak közlekedni. Úgyhogy most megvárjuk szépen a porszívónkat, felveszem nektek, ahogy bejön, és a fő témánk igazából az attrakció, hogy elméletileg a Hortobágy Eurocity-n, vagy Eurocity-be, ugye, amin a két ukrán kocsi van, ha menetirányt nézünk Pest felé innen, akkor a legvégén lesz ez a két ukrán kocsi. Az annyira nem is lenne izgalmas, hiszen ez minden nap megtörténik, hogy ezek ott vannak. Viszont elméletileg egy ÖBB-s kocsi is be lesz sorozva, amit én 1600 éve nem láttam Magyarországon. Úgyhogy mindenképpen meg fogjuk azt várni, és hogyha be van sorozva, akkor azzal utazni is fogunk, hiszen az lesz, azt gondolom, hogy a fő attrakció, és olyan szempontból egy igazi kuriózum, hogy nem jellemző ez ma már. Svájci kocsik is azért sokkal jellemzőbbek, mint az ÖBB-s kocsik besorozva egy ilyen szerelvénybe. Ugye tulajdonképpen én nem is emlékszem, sőt én még nem is utaztam ÖBB-s kocsival, és most itt a Railjet-et ne számoljuk annak. A Railjet azért ez egy teljesen külön történet, és ez egy olyan szerelvény eleve ugye, ami megbonthatatlan hivatalosan, tehát a Railjet-tel, ha bármi probléma van itt Halomba, akkor nincs az, hogy kisorozunk abból egy kocsit, akkor az egész szerelvény itt reked szépen, és viszik be Bécsbe a Railjet-nek a javító bázisára. Úgyhogy nagy szeretettel várjuk a Hortobágyat, és reméljük, hogy mivel reggel még az volt benne, és aznak kell visszafordulnia is, úgyhogy reméljük, hogy nem sorozták ki, nem hiszem. No, majd ide fog érkezni egyébként a mi kis porszívónk, de hát itt beszélgettem egy egyvizsgáló ismerőssel, nem szoktam neveket mondani, mert ne érje hátrány, hogy jóban van velem, senkit se. Szóval a lényeg az, hogy még ő is meglepődött azon, hogy itt van ilyen. De bizony, ez itt fel van táblázva, ezt mindjárt majd rázumolok nektek. Ott van konkrétan a, tulajdonképpen a jelző előtt az ÖBB határ. És ez ott ki is van. Ki is van írva, de várjatok oda. Zoomolok nektek, nézzétek csak. Egyébként... Személyvonat érkezik Csorna felől az első vágányra. A vonat csak egyes alapú. Senki nincs itt. Kérjük a vágány mellett vigyázzanak. No. Tájékoztatjuk tisztelt utasainkat, hogy őszentsége Ferenc pápa 2023. április 29-én és 30-ai budapesti rendezvényeire díjmentes utazást biztosít. Jól van. Az díjmentes utazás feltételeiért és a további részletekért kérjük... Jó, később elmondom.
Szóval az előbb azt akartam mondani, hogy amíg egyébként az osztrák és a magyar menetrendben is megvan hirdetve a talentes EU régió, addig ez a vonat csak az osztrák menetrendben van, tehát a magyarok többsége nem is tud erről a lehetőségről, pedig egyébként ugyanúgy azok a feltételek adottak, tehát itt ugye ugyanúgy, mivel 44-kor indul, a beérkező, azt hiszem most jetes óra lesz, igen, jetes óra lesz, tehát a jethez csatlakozik, és átszállva tudtok menni akár Brookba, akár Nickersdorf, Pándorf, Pándorfort, Zundorf, bocsánat, azt kihagytam, tehát tulajdonképpen ugyanúgy hasznos lehetne a magyar utasok számára, csak hát ugye ebben úgy látszik nincs érdeke a MÁV-nak, hogy erről tájékoztasson, pedig, és mondhatnátok, hogy persze, mert osztrák vonat, de én azt gondolom, hogy ahogy az EU régió kapcsán is, valamiféle közös megállapodás azért van, így tehát beleférne abba a menetrendbe, hogy erről például az utasok tudjanak. Én azt tapasztaltam, hogy nem tudnak. Na hát nem jól számoltam ki, nem emlékeztem, hogy hány magyar kocsi van rajta, de ott van az osztrák kocsink, minket pedig pontosan az érdekel. Azt nézzétek, jó kis másodosztályú osztrák kocsi. Ezt nézzétek, de jól néz ki. Természetesen hagyjuk az első osztályt a picsába. Oh. Ez lesz a mi kocsink. Én ezt már eldöntöttem. Én. Hát még soha nem utaztam Belföldön ilyen másodosztályú fülkésű BB kocsival. Közben pedig igazi osztrák hangulat hegyes halomba. No, így a legjobb. Alpesi porszívó. ÖBB-s fülkés, besorozva Magyarországon. Legjobb. És egy kis hegyes. No. Mutatom közben. Ja, bezártam. Már közben elintéztem a dolgomat is. Igen. 5 év rutinja még nem volt elég. Így néz ki a mosdó. Egyébként abszolút nagyon kultúrált. Semmi extra. Közben még benne van a porszívunk, hát még benne is lesz még 2 percig. Nagy királyság nagyon. Tök jó. Innen meg már ugye mávos termes, ha jól látom. Termes másodosztályú IC kocsi. Láthatjátok, de minket az most baromira nem fog izgatni. Egyébként ezekkel a kocsikkal olyan nagy bajom nincsen, hogyha nem ül mellettem senki, meg velem szembe se. Szóval ezeknek azért egy nagy hibája van, hogy én nem szeretem a fülkés kocsikat. Tehát így mint kuriózum, így most tökre örültem, és direkt itt beszélgettünk, és mondták, hogy nem nagyon merik igénybe venni az utasok, tehát nem nagyon szállnak fel ide. Tényleg nincsenek is sokan itt egyébként, tehát több üres fülke is van. Úgyhogy így nagyon király, így nagyon szeretem a fülkéseket, és én... Ugye kapom ezt a kritikát, sőt a Rikári is mondta, hogy ezt miért teszem én ki a Facebookra. Én nem szoktam szégyelni, lehet, hogy nem illik, de sokszor szoktam itt szundikálni esténként. Felhajtom itt a kartámaszokat, leveszem a cipőmet, tiszta a ruhám, mosakszom meg mosok, úgyhogy nem kell aggódni. És igen, ha nincs utas, el szoktam feküdni, és egy nagyon jót alszom. Ezt tettem például Breclavtól is, lehet ezért kritizálni, de nem fogok álszentkedni meg kamuzni nektek, hogy én ezt nem teszem meg, de megteszem, és rohadt jókat alszom. No, közben Győr Hauptbahnhof. Haupt. Mindig elnyelem a T betűt. Az osztrákok is rám szoktak szólni.
Mondjuk egyébként Győr az szerintem így a szégyen gyalázott kategória nyugat-magyarországi fővonali nagy állomások közül. Jó kis osztrák másodosztályú fülkéssel. Na már csak azért is, hogy triggereljem azokat, akik beszoktak szólni. Természetesen, hogyha ide valakinek szólna jegye, hogy ide szeretne ülni, akkor nyilván. De Tatabányát hagyjuk el, innen már csak Kelenföld, ahol ugye nem lehet felszállni, csak leszállni. Innen már a keletig. Enyém ez az ÖBB kocsi. Egyébként adok ilyen szívesen ilyen tippeket, 5 év alatt azért kitapasztaltam, hogy szeretnétek egy ilyen fülkés kocsiba egyedül utazni. Első tippem, mindig az ajtóhoz legközelebbi kocsiba, ugye ez két fülkét jelent, tehát hogyha szerencsétek van, a Hegyeshalomban azért például elég könnyen lehet szerencsétek, akkor ugye láthatjátok ott az ajtó, a legközelebbi kocsiba szálljatok fel. Ez azért fontos, mert a következő állomásokon, amikor felszállnak az utasok, egy ilyen belső kényszer az, hogy benéznek az első kocsiba, és látják, hogy ott már foglalt, és még bíznak abba, hogy a következő kocsik egyikében lesz majd üres szekció. Na most, ha nincs, akkor is végig mennek a kocsin, de már ide-vissza nem fognak jönni. Vagy hogyha a másik irányból jönnek, akkor már kinéztek maguknak egy szimpatikus kocsit, és te valószínűleg nem leszel azok között. Mármint, hogy mint utas. Erre persze rá is lehet játszani egy lapáttal. Én például rendszerint, még hogyha nem is iszok sört, ezt halálkomolyan szoktam csinálni, és mondom is nektek. Tehát van olyan, amikor abszolút tényleg nem iszok sört, viszont oda, az asztalra kiteszek egy sört. Valahogy az alkohol taszítja az utasok egy jelentős részét, így például ezzel szoktam védekezni, hogy ide beszálljon egy utas. És ezt halálkomolyan mondom nektek. Tehát van, amikor tényleg utána meg sem iszom, mert nem kívánom, azért nyilván nem mindig kívánja az ember, viszont egy ilyen védekezési mechanizmusból oda teszem. Ezt egyébként javaslom nektek, flörtökön, kisszeken, a négyes ülésekbe, talán már nem csapom le a nagy dolgot, ugye Erikári már elköltözött Pestre, de rendszerint csinálta ezt, amikor Dunakeszi gyártelepen, vagy gyártelepre ingázott a munkából, ő is mindig mondta, hogy kitett a nyugatinál egy sört a négyes ülésbe, és az esetek egy nagy többségében azért ez be is vált.